A bankoknak nem érdekük, hogy az ember valóban megszabaduljon az adósságtól. Ha ez megtörténne, elveszne az egyik legnagyobb bevételi forrásuk. Évszázadokon át egészen másképp tekintettek a pénzre, az adósságra és a vagyon mozgására azok a közösségek, amelyek a legnehezebb időkben is képesek voltak újra felépíteni magukat. Ebből a szemléletből egy nagyon fontos igazság emelhető ki. Az adósság önmagában nem mindig hiba. A rosszul kezelt adósság az, ami rombolóvá válik. A modern világban gyakran azt sugallják, hogy ha valaki tartozik, akkor a legjobb megoldás mindent egyetlen mozdulattal visszafizetni, amint valamennyi nagyobb összeghez jut. Bónusz érkezik, örökség érkezik, váratlan bevétel érkezik, és az első gondolat az lesz, hogy az egészet oda kell adni a banknak. Kívülről ez fegyelmezett és becsületes döntésnek tűnhet. De sok esetben inkább félelemből születik, mint bölcsességből, a megkönnyebbülés ilyenkor rövid. Mert ha a teljes tartalék eltűnik, a következő váratlan kiadás után az ember ismét új adósságba csúszik vissza. Ezért kell megérteni a legfontosabb alapelvet. Egy adósságot nem szabad úgy kifizetni, hogy közben a pénzügyi védelem teljesen megszűnjön. A régi bölcsesség szerint a pénz nem csak eszköz, hanem áramlás, amit irányítás nélkül kiengednek a kézből. Az ritkán tér vissza úgy, ahogy remélték. A pénz, amely terv nélkül érkezik és terv nélkül távozik, csak áthalad az ember életén. A pénz akkor kezd építeni, ha szerkezetet kap, ha célt kap, és ha nem pánikból mozdul. Az adósság kezelésében 3 nagy alapelv különösen fontos. Az első az edényelve. A bőséghez megfelelő edény kell. Ha valaki minden pénzét a tartozásra önti, és utána semmi sem marad nála, akkor az edény kiürül. Nincs tartalék, nincs mozgástér, nincs válasz egy hirtelen problémára. És amikor nincs válasz, új adósság születik. Ezért mindig kell lennie érinthetetlen likvid tartaléknak. Ez a tartalék nem fölösleges pénz, hanem a működés alapja. Ez az, ami megakadályozza, hogy egyetlen váratlan esemény újra a hitel csapdájába toljon. A második alapelv a szándékos elosztás. Semmilyen erőforrást nem szabad úgy egyetlen irányba sűríteni, hogy közben megszűnjön a mozgás képessége. Ha van egy nagyobb összeg, azt nem mindig kell teljes egészében azonnal a banknak adni. Sokkal bölcsebb lehet 3 részre bontani. Az egyik rész csökkentse a tartozás tőkéjét, a másik rész maradjon érinthetetlen tartalékként. A harmadik rész pedig dolgozzon tovább valamilyen biztonságos megtakarításban, kicsi befektetés vagy olyan célban, amely később értéket termel. Így nem csak az adósság csökken, hanem a pénzügyi tartás is megmarad. Képzelhető egy helyzet, amikor valakinek van 10 000 egységnyi szabad pénze, miközben a tartozása 8 000. A bank azt szeretné, ha a 8 000-et azonnal megkapná. De a bölcsebb gondolkodás azt kérdezi, mennyi menjen valóban a tőketartozás csökkentésére, mennyi maradjon védelemként, és mennyi folytassa a munkát. Például egy rész mehet előtörlesztésre, hogy a tőke csökkenjen. Egy rész maradjon vésztartalékban. Egy rész pedig ne pihenjen tétlenül, hanem teremtsen későbbi hasznot. Ez a különbség a pánik és a stratégia között. Itt nagyon fontos egy finom, de döntő részlet. Nem mindegy, hogy a befizetés a tőkét csökkenti-e, vagy csak a kamatokat hizlalja. Sok ember hosszú éveken át fizet, mégsem halad érdemben, mert a pénze főként a költségeket és a kamatterhet táplálja. Ezért minden plusz befizetés előtt tisztán látni kell, hogy az összeg valóban a főtartozást gyengíti-e. Aki ezt nem ellenőrzi, az könnyen azt hiheti, hogy előre jut, miközben valójában csak a rendszer kényelmét finanszírozza. A harmadik alapelv a tőke tárgyalása. Ez az a pont, amelyet sokan meg sem próbálnak, pedig itt rejlik az egyik legnagyobb lehetőség. A pénzügyi megállapodások sok esetben módosíthatók, ha mindkét fél lát bennük előnyt.
A bank vagy a hitelező gyakran inkább elfogad egy gyorsabb, részleges rendezést vagy egy csökkentett összeget, mint hogy hosszú ideig kockázatot hordozzon. De ehhez tárgyalási erő kell, tárgyalási erőhöz pedig likviditás kell. Ha minden pénz már odaadásra került, semmilyen alkuerő nem marad. Ezért kell a hitelezővel még a nagyobb befizetés előtt beszélni. Meg kell kérdezni, lehet-e a tőkét közvetlenül csökkenteni. Meg kell kérdezni, adható-e kedvezmény, csökkenthető-e a teljes teher, javíthatók-e a feltételek. Sokszor már önmagában az is eredményt hoz, ha higgadtan, pontosan és időben történik a kérdezés. A pénzügyi világban gyakran nem annak adnak jobb feltételt, aki csendben szenved, hanem annak, aki felkészülten tárgyal. Az adósság kérdésében azonban nem csak a számok számítanak, hanem a belső állapot is. Aki félelemből cselekszik, az gyakran saját maga ellen dönt. Aki szégyenből próbál menekülni, az elveszítheti a józanságát. A régi bölcsesség szerint az ember pénzkezelése sokat elárul az elméje rendjéről. A zavaros gondolkodás zavaros pénzáramlást hoz létre. A tiszta gondolkodás rendezett áramlást teremt. Ezért az acsdóstoktól való félelem gyakran veszélyesebb, mint maga az adósság, mert a félelem üríti ki a tartalékot, nem maga a szám a szerződésen. Aki az áramlást irányítja, az irányítja az eredményt is. Nem feltétlenül az lesz erős, aki a leggyorsabban fizet. Az lesz erős, aki megőrzi a pénz mozgásának rendjét. Ha minden egyetlen csatornába ömlik, a rendszer megbillen. Ha a pénz egyszerre csökkent, véd és épít, akkor új helyzet jön létre. Az ember többé nem csak túlélni próbál, hanem elkezd felépíteni egy stabilabb jövőt. Ezért az első gyakorlati lépés mindig az őszinte leltár. Minden adósságot fel kell írni. Látni kell az összeget, a kamatot, a havi minimumot, a díjakat és azt is, van-e büntetés az előtörlesztésre. Sok ember azért dönt rosszul, mert csak a nyomást érzi, de a saját adósságának szerkezetét nem ismeri. A második lépés annak felismerése, hogy melyik tartozás a legdrágább. Nem biztos, hogy a legnagyobb a legsürgősebb. Gyakran az a legsürgősebb, amelyik a legmagasabb kamattal emészti a pénzt. A harmadik lépés az érinthetetlen tartalék felépítése. Legalább néhány hónap alapvető kiadását fedező összegre szükség van. Lakhatás, étel, közlekedés szükséges számlák, ez nem kényelmi pénz, hanem védőfal, a negyedik lépés a tárgyalás. Még a nagyobb befizetés előtt fel kell venni a kapcsolatot a hitelezővel, és pontosan meg kell kérdezni, milyen feltételekkel lehet előnyösebben rendezni a tartozást. Az ötödik lépés pedig a belső történet megváltoztatása. Az adósság nem szégyen, a rosszul kezelt adósság veszélyes. A stratégia szerint kezelt adósság viszont egy olyan kötelezettség, amelyet felelősen és intelligensen lehet rendezni. Amikor ez a szemlélet megszületik, valami mélyen megváltozik. Az ember már nem áldozatként látja magát, hanem építőként. Nem azt kérdezi, hogyan meneküljön el a teher elől, hanem azt, hogyan vegye vissza az irányítást. Családok sokaságánál látható volt már, hogy nem a hirtelen nagy pénz oldotta meg a problémát, hanem a már meglévő pénz másfajta kezelése. Amikor az örökséget, a bónuszt vagy a váratlan bevételt nem egyszerű megkönnyebbülésből adták oda, hanem terv szerint osztották el, az adósság csökkent, a tartalék nőtt, és először jelent meg valódi pénzügyi alap. Ma, amikor a megélhetés drágul, a hitelek költsége növekszik, és sok család állandó nyomás alatt él, különösen fontos ez a tisztánlátás. A kétségbe esett mozdulatok csábítása erős, de a nyomásra nem több kapkodással kell válaszolni, hanem több stratégiával. Nem a leggyorsabb ember jut ki legelőször a csapdából, hanem az, aki a legvilágosabban látja a saját pénzének útját. Ha ez a tanítás hasznos volt, érdemes kedvelni a videót, megosztani olyannal, aki adósságok között próbál eligazodni,
és feliratkozni a csatornára. Sokszor egyetlen jó